közösségépítés termében vagyunk, ami szorosan kapcsolódik a szolidáris építészet terméhez, és ehhez kapcsolódóan a Budapest Százat választottam, ami egy olyan rendezvény, amit a Kék Kortárs Építészeti Központ munkatársai hoztak létre. A 100 éves budapesti házakat ünnepli. A rendezvényt először 2011-ben rendezték meg, majd tematikus lett az egész program. Először a körút volt a téma, aztán a rakpart, a terek, és idén végül a Bauhaus. Az egész közösségi alapon működik, önkéntesek szervezik a lakókkal együtt. Ez lehet csak egy kis kiállítás a háznak a történetéről, énekkar vagy zenekar, közösségi reggeli. A Budapest ez mindig egy májusi hétvégén kerül megrendezésre, és ahogy a képeken is látszik, van, amikor jó idő van, idén például szakadt az eső, de ennek ellenére azon lepődtünk meg, hogy a látogatók akkor is jöttek és érdeklődtek és lelkesek voltak, és megköszönték, hogy bemehettek a házakba. És ez a sok pozitív visszajelzés, ez mind az önkénteseknek, mind a lakóknak nagyon jól esik, akkor mondják, hogy ez a ház, ez annyira szép volt, ez volt a kedvencem. A Budapest 100-ben nem csak a 100 éves házak érdekesek, hanem ahogy a közösség és az építészet összefonódik. Biztos vagyok benne, hogy a következő években is részt veszek a programokon, mert szerintem nagyon fontos a közösség és az építészet találkozása, és hatalmas élmény egy ilyen részt venni.